Szevasztok srácok, messze vagyok, azaz Messi a Division Magyarul blogtól és a TFR Clanból, és a mai videóban Division történetek további részével fogunk foglalkozni, mégpedig a Hunterekkel. Nagyon-nagyon kevés információ van róluk, csak egy párat tudtam összeszedni, így ennek köszönhetően nem lesz egy nagy horderejű videó, de amit találtam, azt megosztanám veletek. De mielőtt még nekiállnánk, kérlek szépen kövess be csatornámat, és csapj rá arra a nyomorult csengőre, hogy a lehető leghamarabb kapjál jelzést arról, hogyha bármilyen új tartalmat töltenék fel. Na csapassuk, srácok! A Hunterek. A vadászok egy egyedülálló ellenséges csoport, akik először a Division 1 Survivor részében találkozhattunk. Vitathatatlanul az egyik legveszélyesebb ellenség, akivel a divízió ügynökei találkozhatnak. A vadászok rendkívüli képességekkel, nagy mobilitással és az ellenséges ügynökök képességeinek lemásolásával rendelkeznek. Egyértelműen azonosíthatóak a több narancssárgán vagy vörösen izzó órák viselése miatt, melyet trófeaként őriznek meg az általuk kivégzett ügynököktől. A vadászok kiléte és motivumai továbbra is rejtély, de rendkívüli brutalitást mutatnak az ügynökökkel szemben, ami egyértelműen a gyilkosság alapját testesíti meg. Minden vadász más és más megjelenésű, de mindegyikük sötét nehéz páncélt és sötét ballisztikus maszkot hord. Ahogyan már említettem, trófeaként díszíti őket a megölt ügynököktől zsákmányolt SHD-óra. A Hunterek ismeretlen történetében összesen 4 ismert és elismert vadászt tudunk mondani, Taylor, Stanton, Davis és Nichols, akik a West Side Pier jelenállás komoly ellenfelei voltak, de valódi kilétükről semmit sem tudtunk azóta sem meg. A Division első részében, miközben a Survival módban vagyunk, csak akkor jelennek meg, amikor az ügynök kimenteni akar. A Division 2-ben a vadászok lényegesen veszélyesebbek és nehezebb ellenfelek. Itt minden vadász komoly páncélzattal, magasabb életerővel és egy sor képességgel rendelkezik. A nyílt világú Hunter találkozások csak az Agent Edwards support küldetés után aktiválhatóak. Itt ugye Edwards ügynököt keressük, akit egy Hunter megölt. Miután megvizsgáljuk a holttestét, megjelenik egy vadász, akivel kisebb harcba keveredünk, de a Hunter elmenekül. Innentől minden Hunter találkozás aktívvá válik. Kilétük. Ahogyan azt már mondtam, szinte semmit sem tudni a Hunterek kilétéről. Kik ők, mit akarnak, mi a céljuk. Ezek olyan kérdések, amire talán sosem kapjuk meg az igazi választ. Annyit tudunk, hogy vadásznak ránk, és elsődleges célpontjaik az SHD ügynökök. Soha senki sincs igazi biztonságban, mivel a Hunterek a semmiből érkeznek, lecsapnak, majd ahogy jöttek, ugye is tűnnek. Az SHD ügynökökben komoly félelmet keltettek. Igazából egy olyan lehetséges történetet találtam, amire azt mondom én is, hogy talán alapja lehet a Hunterek történetének. Talán kevesen tudják, de a Ghost Reconban felbukkanó Bodark speciális egység emblémája kísértetiesen hasonlít a Division Hunterek emblémájára. A Bodark az orosz Spetsnaz elit egysége, magasan képzett és fegyelmezett, nevük a farkassá válást választó férfiak mítoszából származik, pontosabban a vérfarkasok története. A Bodark tagok többsége gazfickóvá vált, és befolyásos politikusok és fegyverkereskedők katonái lettek. Innen is jön az a spekuláció, hogy Amherst, Csernyenko és Keener Oroszországhoz kapcsolódhattak. Az oroszok a dollárinfluenza kitörése után nagyon aggódtak az orosz konzulátus alaksorában elhelyezkedő szervereik miatt. Néhány Spetsnaz katonát küldtek, hogy ellenőrizzék őket és vizsgálják meg a dollárinfluenza utóhatásait. Miután az USA bejelentette New York elesését és az első hullám halálát, valamint Keener rög ügynök kilétét, állítólag tárgyalásokat folytattak Keenerrel. Az orosz kormány hatalmas lehetőséget látott arra, hogy az USA-t most még gyengébbé tegye azáltal, hogy megöli a második hullám ügynökeit és destabilizálja az SHD működését. Itt lépnek képbe a Hunterek, akiket elvileg ezzel a feladattal bíztak meg. Teljesen titokban folytak ezek a műveletek, és az is egyértelmű, hogy egy Hunter sem kerülhet abba a helyzetbe, hogy elkapják őket. Ha nincs más út, akkor csak a halál lehet az elfogadható. Az oroszok semmit sem veszítenek ezen a ponton, hiszen az SHD-nak nincs elég erőforrása kivizsgálni az állarcos arcok tevékenységét. Se ember, se eszköz, se pénz nincs most erre, hiszen lefoglalja őket New York és Washington, valamint az ország többi részének stabilizálása. Washington pedig a legjobb példa arra, hogy egy ország, ha ki szeretne baszni az USA-val, akkor erre most van itt a legjobb alkalom. Az SHD pedig egyszerűen nem tud foglalkozni azzal, hogy megérkeznek ezek a brutális állatok, és megölik az ügynökeiket. Rengeteg más dolog köti le a figyelmüket. Természetesen ez egy fikció, és valóság alapja, vagyis hivatalos alapja nincsen. Több ponton is vérzik ez a sztori,
Egyrészt Podark nem létezik a Division világában, másrészt pedig a vírus elvileg globális pusztításra szánták, de mégis valahogy ez az egyik leghihetőbb változat a Hunterek létezésére. Nem találtam egyszerűen mást, ami elfogadhatóbb lett volna, csak ezt az orosz kapcsolatot. Ti mit gondoltok? Kik a Hunterek? Mit akarnak tőlünk? A komment szekcióban várom az ötleteiteket, kíváncsi vagyok a véleményetekre. Szóval srácok, ennyi lenne a Hunteres videó, nem találtam többet róluk, legalábbis olyat, amire azt mondtam volna, hogy érdemes megemlíteni. Azt a hibát pedig nem akartam elkövetni, hogy egy csomó fikciót belesuvasztok ebbe a videóba, így én kiválasztottam számomra, és talán számotokra is az egyik leghihetőbbet. Igaz, hogy ennek sincs igazi alapja. Amennyiben nektek van több forrásotok vagy információtok, kérlek osszátok meg velem, mert érdekel a Hunteröknek a történet, hogy tényleg valójában kik ezek a brutális állatok, és valójában tényleg mit is akarnak. Nagyon szépen köszönöm, hogy ezt a videót is megnézted. Hamarosan érkezik a Division történetek további része, és amennyiben úgy gondoljátok, hogy tetszik az, amit csinálok, és támogatnátok, a videó alatti linkben ezt megtehetitek, én pedig rendkívül hálás leszek nektek, hogy díjazzátok és elismeritek a munkámat. Nagyon szépen köszönöm, srácok, jók legyetek, vigyázzatok magatokra, szevasztok!